A DK a Demokratikus Koalíció pártjának szóvivője Gréci Zsolt, jó reggelt! Betiltaná a DK a közmunkában történő visszafoglalkoztatást, ez konkrétan a Klik, ugye a pedagógusokat segítő munkatársak esetével, ugye? Segítő, igen, idézőjelben. Ugye arról van szó, az az alaptörténet, jó reggelt kívánok, hogy van ez a Klebersberg intézmény fenntartó cége a kormánynak, amelyik most éppen azt csinálja, hogy iskolai alkalmazottakat elbocsájt, majd ugyanabban a munkakörben visszafoglalkoztatja őket, csak közmunkás bérbesorolással, jóval kevesebb pénzért. Ugye, ők azok, akik rendszergazdák, iskolatitkárok, tehát nem pedagógiai munkát végeznek, igen, hanem igen. Valóban a tantestületet segítik a munkájukkal. Igen, igen. Hát ez egészen egyszerűen felháborító, túl azon, hogy ezeknek az embereknek ez anyagi veszteség, a családok fenntartása szempontjából szintén rossz hatása van, mondanom sem kell, és hát morálisan szétver egy családot. Hát nem mindegy egy család lelkületében, hogy a papa eddig mondjuk pedellus volt, vagy bármihez hasonló volt az iskola környékén, bármit megszerelt, amire szükség volt, most megközlik fel, hogy közmunkás, ugyanazt kell csinálnia, csak eddig mondjuk 100 000 forintot kapott, most meg majd 80-at kap. Vigyázzunk a szóhasználattal, itt van a minisztérium dörgedelmes közleménye, amely szerint a DK politikusok tájékozatlansága abban is tetten érhető, hogy közmunkáról beszéltek, miközben az közérdekű munkát jelenti, amelyre kizárólag bíróság ítéleti az embereket. Ó Istenem, hát most akkor megkönnyeztem. Hát az egész társadalom közmunkának nevezi ezt, hát nem? Egyrészt igen, másrészt pedig ezzel a közleménye... Ez a közfoglalkoztatás. Igen, ezzel nem cáfolták azt az állításunkat, hogy kevesebb pénzért fognak embereket foglalkoztatni annál, mint amit eddig kaptak. Az Inforádió tette fel a kérdést a Kliknek, ha jól emlékszem, hogy mi igaz ebből az állításból, amire a Klik azt a választotta, hogy pedagógus nem dolgozik közfoglalkoztatásban, pont. Senki nem erről beszélt. Igen, nem beszélt senki a pedagógusokról, ráadásul egyébként hozzáteszem, most már egyre több önkormányzatnál ugyanez történik. Tehát ott dolgozik valaki az ügyfélszolgálaton, mondjuk személyigazolványokat, jogosítványokat ad ki, és eddig alkalmazottja volt az önkormányzatnak, most pedig elbocsátják, majd kevesebb pénzért közérdekű munkásként. Közfoglalkoztatásban történő részvétele zajlik ott neki. Igen, csak kicsit kevesebb pénzért. De hát itt több baj van, tehát a kevesebb pénz az alapvető probléma. Ugye az, ha valaki közfoglalkoztatásban dolgozik, az egy zárt végű történet, tehát azt végtelenségig nem lehet, majd egy idő után meg felteszik neki a kérdést, hogy keresette magának állást, van-e új állása, vagy mehet az utcára? Miközben eddig volt neki. Miközben volt állása, ott, ahol most ideig dolgozott. Ahonnan azok rúgják ki, akik most megkérdezik, hogy lesz-e új állása. A Kliknek, vagy az önkormányzatoknak, amikről beszélünk, sokkal olcsóbb, hogy nem ők fizetik, hanem gyakorlatilag közfoglalkoztatás van, hát ezt az állam finanszírozza ilyen módon. Tehát a saját költségvetésük sokkal szebbnek látszik, nem? Hát ez kétségtelen, csak itt... Ez erről szólhat talán. Na jó, de most néhány nagy számot kikozmetikázni, annak mi értelme van, amikor családok fognak ebbe tönkre menni? Én nem azt mondtam, hogy ez jó, mentek, hanem próbálom az értelmet, vagy a logikát megtalálni, hát benne, nyilván... miért tennék ezt? Hát nyilván takarékoskodik a kormány itt is, ott is, ahol lehet, időnként a rokkantakon, időnként a nyugdíjasokon, időnként a rendvédelmi dolgozókon, és mindegyre van valami magyarázat, meg van valami hangzatos közlemény, csak éppen az embertelenség van mögötte. Azt mondta a sajtótájékoztatón, hogy az országnak szüksége van közmunkaprogramra. Azt ilyennek képzeli, hogy ez most zajlik? Nem, hát a közmunkaprogramot út a munkába címmel még a Gyurcsány kormány vezette be, mert pontosan felismerte azt a társadalmi problémát, hogy még az is jobb, hogyha az ember valamilyen közérdekű munkát végez, akár a parkrendezéstől egy játszótéren való felügyeletig, mint hogyha egyáltalán nem dolgozik. Ezt a társadalmi igényt a Gyurcsány kormány már felismerte, tehát arra nem volt szó, hogy éhbérért kell majd dolgozni embereknek, illetve az se biztos, hogy egyáltalán megkapják. Lex Mészárosról beszélnek a jövő évi költségvetés kapcsán. Mészáros Lőrinc kap egy saját törvényt? Hát nagyon úgy tűnik. Hát az a törvényjavaslat, hogy azok kapnak különösebben pozitív elbírálást, akik nem tudom, még meg nyolcszorozzák a cégük teljesítményét. Hát melyik magyar cég képes arra, mondjuk Mészáros Lőrincen kívül, Orbán Viktor kedvenc gázszerelőjén kívül, aki erre képes. Egy sima BT, KFT erre egyszerűen a piaci viszonyok között nem alkalmas. És hát jellemző erre az egész Móricz Zsigmondi világra,
hogy sírva kezdeni újra Móri Zsigmond a Rokonok című regényét, hogy éppen ebben a pályázati világban, ahol Mészáros Lőrinc hatalmas milliárdokat szakít ki, ott Orbán Viktor tegnap közde, hogy mi sem természetesebb, hogy igaza van az amerikai korábbi nagykövet asszonynak, aki azt írja a könyvében, hogy ő minden héten eldönti a miniszterrel, hogy mely pályázatok nyernek. Hát itt több tízezer magyar vállalkozót ütött arcon a miniszterelnök, akik abban a hitben voltak, hogy benyújtanak egy pályázatot, az versenyképes, tisztességes, korrekt, és ehhez képest az történik, hogy Orbán Viktor így kihúzza a nevüket, mert majd ő eldönti, hogy ki az, aki nyer, és Orbán Viktor nem tudom, milyen szellemi állapotban lehet, de most már ott tart, hogy azt mondja, hogy ez így van rendjén, és ez mi sem természetesen. Ez a korrupció törvényes rendje szerint ezt nyilatkozta tegnap, de csak a miniszter személye változott azóta, hogy az amerikai nagykövet hazautazott. Igen, hát nincs ilyen törvényes rend, hogy a miniszterelnök dönt. Hát van bírálóbizottság, van pályázat, és vannak a pályázatnak kritériumai, hogy mi alapján lehet megnyerni. Az Európai Unióban olyan nincs, hogy James Cameron leül és eldönti, hogy mely uniós pályázatok nyernek, vagy Angela Merkel kell összeül a fejlesztési miniszterével, és majd ők eldöntik. Az a furcsa ebben, hogy teljesen, mondhatnám gátlástalanul, ezt a szót próbáltam elkerülni, de nem jut hitre jobb az eszembe, elnézést érte. Azt mondja Orbán Viktor, hogy különböző irányító hatóságok megteszik javaslataikat, hát gondolom, hogy ez a pályázatokat elbíráló hivatalos testület, és évek óta a kormány fejlesztési kabinetje hozza meg a döntéseket, ez furcsa, amelyet aztán bevisznek a kormány elé. Tehát akkor egy igazat mond, valóban a miniszterelnök dönt. Hát ellentmondás van, mert ha így lenne, az is egy kicsit más, ez is szabálytalan természetesen, mert elvileg a miniszterelnöknek nem volna szabad arról tudni, hogy mely pályázat nyer egy beruházás esetén, hogy kiépíthet utat, vagy kerékpárutat, vagy szennyvíztisztítót. Normális országban közel nincs hozzá. Hát erről van szó, hát ehhez képest ez nem kerülhet be a kormány elé, de a nagykövet asszony azt mondta, hogy Németh Lászlóné miniszterrel, akit még magyar ember nem látott Németh Lászlóné minisztert, de Németh Lászlóné miniszterrel Orbán Viktor leül és megbeszéli ők ketten, hogy kik nyernek. Hát ez maga a korrupció egyértelmű beismerése. Emiatt a Demokratikus Koalíció feljelenti Orbán Viktort, és nyilván további lépéseket is tenni kívánunk. Hát itt most mindenki fel van már lassan jelentve. Vagyonosodási vizsgálatot kezdeményeztek Lázár János ellen, Mészáros Lőrinc ellen, Orbán Viktor ellen, most feljelentik Orbán Viktort, Matolcsi ellen az együtt kezdeményezett vagyonosodási vizsgálatot, Kósa Lajos ellen is elindítanának egyet, Szijjártó Péter ellen is. Van ennek értelme? Vezet ez valahova? Természetesen. Megold ez valamit? Annyiban mindenképpen, hogy egyrészt a társadalom, vagy a közvélemény, vagy az emberek látják azt, hogy az ellenzék teszi a dolgát, és megpróbálja számon kérni, és nyilván nem csak a Demokratikus Koalíció, hanem a többi párt is megpróbálja számon kérni a kormány embereit egyúttal. Ez kötelezi a demokratikus ellenzéket arra, hogy egy rájuk nézve kedvező kormányváltás esetén ugyanezeket az eljárásokat le is fogják folytattatni. Mi változott itt az elmúlt fél évben, hogy az előző kormányzati ciklusban rengeteget beszéltünk a korrupcióról, de ilyen lépéseket nem hozott az ellenzék. Most mi történt? Akkor is voltak ilyen lépések, de a második egymás utáni Orbáni ciklus az most már gyakorlatilag a nyílcini lopásról szól. Tehát ez a mindenki belenyúl a bödönbe és kiveszi, amit csak lehet, hát ennek valahogy és valamikor útját kell állni. Szemmel láthatóan ez az ügyészség, amit egy volt fideszes képviselőjelölt Polt Péter vezeter, bennem partner, de ettől függetlenül az ellenzéknek az a dolga, hogy ezeket a jogi lépéseket megtegye, és hát előbb-utóbb nem Polt Péter lesz a legfőbb ügyész, és akkor ezeket a vizsgálatokat le kell folytatni. Köszönöm a beszélgetést. Én is köszönöm.